Olyan sportkocsit keresel, ami nem kétajtós? Tessék! Ez itt a 2018-as Renault Megane RS. 1.8-as turbomotor van benne, 280 lóerős és 390 Nm nyomatékot tud leadni, 5,8 másodperc alatt van 100-on. Megkapta a Renault Talisman design nyelvét, megkapta ezt a szép kartfogú lámpát. Figyeljétek meg ezeket a ködlámpákat, a Renault Sportnak a jelét próbálják imitálni. Kétféle platformmal lehet megvásárolni, a Sport platformmal és a Cup platformmal. 7,5 liter az átlagfogyasztása 100 km-en, de azt hiszem, hogy 280 lóerőnél ez legyen megengedett. Az autónak a súlya 1470 kg, tehát a súly-lóerő arány az nagyon profi, minden 10 kg-ra jut 2 darab lóerő. Érezzük is rendesen. Az autót több fokozatban lehet használni, van benne komfortmód, van neutrál, ezen kívül tudjuk sportmódba tenni, vagy ha nagyon ki vagyunk borulva, akkor részmódba. Itt persze köridőket tudunk mérni, tudjuk nézni az autónak a newtonméter nyomatékát, pont pillanatnyilag mennyit ad le. Ezen felül látjuk azt is, hogy milyen G-erők hatnak az oldaltartásba, milyen G-kkel gyorsulunk. Rendelhető 19-es vagy 18-as alufélnivel, slick gumikkal, tehát igazán pályára van felkészítve az autó. A Renault szépen felismerte azt, hogy manapság a sportautóknak kezdett leáldozni, és a SUV-ok átvették a helyüket, viszont azzal, hogy a kétajtós ezelőtti RS-ből újra visszatértek az 5-ajtós változatra, ez egy nagyon-nagyon jó döntés volt. Sokkal szebb lett a formája, megmaradt ez a lecsapott tetőrész, még egy kicsi szárnyat is hozzabígyeztettek, nagyon jól néz ki. Ha azt mondanám, hogy agresszív, azzal lehet, hogy nem fejezném ki elég szépen magam. Ezek az elnyújt lámpák este nagyon gyönyörűen világítanak. Azon kívül a hátsó résznek szerintem a legfontosabb része az ez. Ez egy kipufogó. Elég normális, nem? Van egy diffuzorunk is, ami elvileg még működik is, nem csak egy utánzat, mint a mai autóknak a 99%-án. Megkaptuk ide is szépen az RS feliratot. Nagyon baba. Maga a szín is feláras. Az autóban nagyon sok vezetéssegítő elektronika megtalálható. Van benne ABS, EBA, ESC. Természetesen részmódban ezeket mind ki lehet kapcsolni, viszont egy kicsit akkor tekerik ki a kormányt a kezünkből, úgyhogy ezzel csak tapasztalt sofőrök próbálkozzanak, mert nagyon meg tud lepni ez a gép. Inkább nem is gép, ez már egy szörnyeteg. Ezt a brutális Renault Megane RS-t az Autogroup Simó székelyudvarhelyi márka képviseletből hoztam el. Itt az összes Romániában forgalmazott Renault modellt megtaláljátok. Ezen felül van egy óriási használt autóparkjuk, amely márkafüggetlen és használt autó beszámítással is foglalkoznak. Nagyon szép esztétikai elemeket társítottak ehhez a sportváltozathoz. Például itt írja, hogy Renault Sport. Azon kívül van egy kis légterelőnk, hogy a levegőt, a forró levegőt, amit a fékek kibocsátanak a keréknél, azokat vezesse ki. Itt láthatjátok, elő Brembo fékeink vannak, nagyon durva. Hátul a normális gyári fék van, de ez pillanatok alatt megáll. Tehát 100-ról nem is tudom hány másodperc, de pillanatok kérdése. Jobban megáll, mint ahogy felgyorsul, ez egyszer biztos. A Megane RS belseje durvább, mint a külseje, ezt őszintén mondom mindenkinek. Beleülsz, utána életedben más autóban nem lesz kedved beleülni, ami egyszer ennél gyengébb, persze, nem a konkurenciáira gondolok. Beépül az agyadba, és többet nem tudsz másra gondolni. Milyen belterünk van, minden karbonmintás, bőrözött, varrott, olyan, mintha összehívtak volna egy bizottságot, mintha versenyeztek volna érte, hogy kivarhassa.
Ez a kapcsolókar is, ott van benne a krom, ott van a gombfogás, ott van a bőr, manuális váltó mindenem. Ezt lehet kapni 6 sebességes manuálissal, vagy pedig 6 sebességes automatával is, amihez már F1 kapcsolókat is kapunk. Ami ebből hiányzik, az a rajtelektronika, maga a rajtprogram az csak az automata verziókkal elérhető. A kormányunkon itt egy kicsi piros csík, hogy lássuk, hogy hol az út közepe. Nem mintha nem tudnánk, ugye. Itt egy szép eres feliratunk van. Hú, hát akárhova nyúlok, minden finom, minden finom. A pedálok alumíniumból vannak. Ezen felül kaptunk egy álló tabletet, plusz egy teljes virtual cockpitet, ami digitális és az autónak az üzemmód váltására reagál. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk én megnyomom az RS gombot, ki tudom választani, hogy az autó komfortban legyen, sebességóra kék lesz, ki tudom választani a neutrált, itt egy ilyen szép, digitálisan számozott órát kapunk, sportmódba minden elpirosodik, amúgy az ajtón körbe a világító elemek, a kis LED-csíkok mindig követik a hangulatot, amiben éppen vezetünk. A sportfokozatban már megkapjuk a teljes teljesítményt, teljes nyomatékot, viszont még mindig be van kapcsolva a kipörgésgátlónk. Ha nagyon megőrültünk, és már nem bírunk magunkkal egyáltalán, megnyomjuk a részgombot, kikapcsol mindent, bekapcsolódik a 4 kerék kormányzás is. 60 km/h a hátsó kerekek 2,7 fokos szögben tudnak változni, tehát ellenkező irányba fordulnak, mint az elsők, és 60 felett követik az első keréknek az íveit, hogy még jobban beleálljon a kanyarba, be tudjunk dőlni. Ezen kívül a részmódban egyedül van egy ilyen különbség, hogy ott már csak 100-nál áll át a hátsó keréknek a kormányzása az elsőkkel megfelelően, mert a pályán úgy gondolták a Renaultsok, hogy 100 alatt nagyon nem fog menni senki. Logikus. Ebben az autóban egy extrával rendelt Bose hangrendszer van, 10 hangszórós hangrendszer, nagyon-nagyon durván szól. Leüti a fejedet már 50%-nál. Van egy könyöklőnk, amit előre tudunk húzni, jó megtámasztós, de ami a legszebb, és szerintem az autónak az egyik legkényelmesebb része az maga az ülés. Eresülés, gyári, Alcantara bevonattal, nagyon szép, nagyon puha, beleülsz, tartja a combodat, tartja az oldaladat, a vesédet, hogy ne szakadjon le, mikor veszel egy kanyart. Ezen felül extrába rendelhetők Recaro sportülések is, viszont azok nagyon kemények, én nem próbáltam, de ahány tesztet elolvastam, vagy megnéztem, mindenhol azt mondták, hogy a Recaro sportülés nagyon durva. Ez inkább egy kicsit komfortos is, sportos is, viszont az egész családnak kényelmes. 5 ajtós, hátul nyugodtan be tudjuk tenni a gyerkőcöt, élvezkedjen, motorhangját hallgassa, az izofixek be vannak építve. Gondolom, mikor repesztes 170-nel nem lenne nagy kedved az érintőképernyős klímapanelen keresgélni, hogy 21,5 fok legyen pontosan. Csak oda nyúlsz, 2 tekersz rajta, érzed, kattog, jó finom fogása van. Itt még milyen gombjaink vannak, kaptunk egy ülésfűtést, 2 fokozatú, azon kívül itt az LS kapcsolónk, itt van a kipörgésgátlót tudjuk kikapcsolni, és a kormány szervon tudunk egyet változtatni. Maga az érintőképernyős rendszer nagyon gyors, akárhova kattintok, azonnal reagál. Most csináljunk egy olyant, hogy megnézzük, hogy megy az autó. Most neutrál módban vagyunk, de átkapcsolunk ezzel az RS kapcsolóval. Nézzük meg, hallán milyen az úton a Megane RS, hogy viselkedik. Az ülés az olyan, mintha beleöntöttek volna. A kormány az olyan, hogy azonnal reagál, mint a telepátiával ki akarná találni, hogy én ezt a kanyart most hogy fogom bevenni. De megy neki, megy neki. Elég szűk útszakasz, nem lehet nagyon gyilkolászni, viszont ha még nem jártatok Erdélybe, akkor érdemes erre kilátogatni, a Márifalvi patakba. Nagyon szép kis üdülőhely, félreesik mindentől, csendes, azért is jöttünk ide forgatni. De mindjárt megnézzük a széles úton, mit produkál a gép. Mert itt olyan, mintha egy hímes tojás lenne, épp csak hozzá lehet piszkálni. Jó. Hát, abban biztosak lehetünk, hogy lejtőre megy. Halám nézzük meg, dombra mit tud.
Számomra felfutott az óra azért. Nem érzed, hogy ez be fog csúszni az útról. Előzni is lehetne, ha nem lenne folytonos vonal, ugye? Hú. Kicsit olyan időutazós érzés volt. Belegondolunk, 5,8 másodperc. Beüteted az asszonyt, a gyermekeket, és ahogy kiszálltak, egyből átteszed részben. Na nézzük meg, hallám. Hoppá, 4-es. Ez Németországban van, aztán úgy nézzétek a sebességórát. Belenézzünk a tolatókamerába, nehogy egy drágább Mercedes jöjjön mögöttünk és lealázzon. Az elején egy kicsit megvadulunk, de ahogy 190-ig van a 4-es, de ezt most azért nem merjük kipróbálni, mert kicsit sok. Valószínű, hogy aki ezelőtt járt ezzel az autóval, az elpályázta a jobb belső kereket. Túl sok volt a jobb kanyar neki. De mi kell ennél több? Szép idő van, rotyog a seggünk alatt a kipufogó. Ilyen utakon mehetünk, az agyunkat préselik ki a gép. Fúj, te milyen motorfékünk van. És most beértünk a településre. Első dolgunk, átkapcsolunk komfortüzemmódba. Hoppá! Lehalkult a kipufogónk. Egyből úri emberek lettünk. Beleolvadunk a környezetbe, kár a színét nem tudjuk megváltoztatni szürkére, akkor észre se vennénk. Egyszerűen biztonságban érzed magad, ez a durva. Tudod, hogy benne ülsz egy 280 lovas kocsiba, és jobban biztonságban érzed magad, mint egy luxus autóba. Mert tudod, hogy mindent arra találtak ki, hogy ne csinálj hülyeséget. Vagyis, hogy hülyeséget csinálj, de biztonságosan. Na, ezt a szekeret, ezt. Komfortba is húz azért elég rendesen, úgy inkább olyan átlag sportautós feelingje van. Nem érzik annyira rajta, hogy pályán is megállna a helyét. Vissza kell rakjam neutrálra, mert ebbe a sebességórában nem nagyon veszem észre, hogyha gyorsan hajtok. Úgy. És akkor így látjuk, hogy csak 10-zel haladjuk meg a megengedettet. Nem 40-50-nel. De kéri. Egyfolytában kéri. Fú, csak ezt hogy adom vissza? Próbarendszám a határon nem lehet kimenni, ugye? Úgyhogy el kell bújjunk Székelyvalságra, az akkora, mint Bukarest. Lehet, na nem lehet. Nem tud átverni magad. Ha valami jó, az jó. Azért a Renault Sport azért, ha megfigyeljük Forma 1-be, rallyba, mindenben ott van a toppon. Jézus Mária. Nagy sebességeket nem szeretik. 200 fölött szeretik. 4-es csak 200 fölött szeretik.
Csak hogy még egyszer nyomatékosítsam, a belső tér gyönyörű. Bármi, amihez érünk, színtiszta bőrből van, alumíniumból. Ezen kívül minden egy panelen van itt is, mind a Renault Kadjáron például, amit ha ide kattintotok, meg tudtok nézni, arról is van egy kis bemutató videónk. Itt látjátok, az ajtóba simán belefér egy másfeles narancslém, legyünk egészségesek, és még az autó színéhez is elég jól megy. A visszapillantó tükrök teljesen automatikusak, ahogy közeledünk az autóhoz kinyílnak, megérzik, hogy hol voltak beállítva, ahogy kiszállunk belőle, lecsukódnak, hogy nehogy valami állat irigységből ugye letörje. Maga az az érzés, amit kapsz vele, tehát nem is az ára, hanem maga az érzés, amit kapsz vele, hogy erre odafigyeltek, ez nem csak úgy van, hogy kitaláltunk egy présformát, nyomassuk meg, csináljunk belőle 150 000, mit tudom én, évente, hanem itt oda van téve a Renault Sportnak az összes munkája, az éveknek a kikísérletezése, mérnököknek a jegyzetei, a raliba, a Forma 1-be, bármibe fejlődtek valamit, ami átvehető az autósportból, a normál közlekedésbe, az itt benne van. Jövő héten a teljesen elektromos Renault Zoe-t fogjuk kipróbálni. Tartsatok velünk akkor is, valamint iratkozzatok fel a YouTube csatornákra és kövessetek minket a Facebook oldalunkon. Köszi! A videót támogatta az Autogroup Simó, Dacia és Renault képviselet. A videót támogatta a Coral.